Következik a Kaja 2-es férfi U23 200 méteres első középfutam. 1-es pályán Svájc, 2-es pályán Spanyolország, 3-as pályán Románia, 4-es pályán Franciaország, 5-ös pályán Szerbia, 6-os pályán Dánia, 7-es pályán Törökország, 8-as pályán Szlovénia, 9-es pályán az Egyesült Államok. The next event is K2 men under 23 200 meters semifinal 1. On lane 1, Switzerland. On lane 2, Spain. On lane 3, Romania. On lane 4, France. On lane 5, Serbia. On lane 6, Denmark. On lane 7, Turkey. On lane 8, Slovenia. On lane 9, the United States of America. K2 men under 23 200 meters semifinal 1. Only the first two can go on. Spain, Ribas, Ories on lane 2. France, Lemoel, Le Floch, Decorchemont on lane 4. Lane 5 and 6, Serbia and Denmark. A 4-esen, az 5-ösön, illetve a 6-oson Franciaország, Szerbia és Dánia érkezik be, ezért az első két helyért. Hát igen, a 6-osok azok örülhetnek, egy picit bejebb voltak a dánok, mint a szerbek és a franciák, de hogy a második, harmadik most pontosan ki lett, nem tudom megállapítani. Minden esetre 4 középfutam lévén az történik, hogy egyetlen egy idő kerülhet be a döntőbe, és bizony ott az is bele fog számítani, hogy a 20 perc alatt lefolyó 4 futamnál hogy fúj a szél. Hát, jó szelet kívánok a leendő 9-nek. Figyelem, a magyar csapat vezetőjét kérjük a céltoronyba. A magyar csapat vezetőjét kérjük a céltoronyba. Köszönöm. Ismertetem a Kaja 2-es férfi 200 méteres második középfutam hivatalos befutási sorrendjét. Első lett 5-ös rajtszámmal Balaska Márk, Birkás Balázs, Magyarország. Második 6-os rajtszámmal Alessandro Balbo, Riccardo Maria Spotti, Olaszország. Harmadik 4-es rajtszámmal Aurélien Kiocsán, Cosmin Lukliuk, Románia. Negyedik 2-es rajtszámmal Maxence Boscheny, Zane Steven Percy Clark, Kanada. 5. 8-as rajtszámmal Omar Peña, Mauricio Figueira, Mexikó. 6. 3-as rajtszámmal Božan Milinković, Stranja Stefanović, Szerbia. 7. 9-es rajtszámmal Julián Cabrera, Delgado Sebastián, Uruguay. 8. 7-es rajtszámmal Arthur Taubner, Adrien Chaussy, Franciaország. 9. 1-es rajtszámmal Miles Crosswhiter, Natalia Erez, Egyesült Államok. The official results of K2 men junior 200 meters semifinal 2. First on lane 5, Hungary. Second on lane 6, Italy. Third on lane 4, Romania. Fourth on lane 2, Canada. Fifth on lane 8, Mexico. Sixth on lane 3, Serbia. Seventh on lane 9, Uruguay. Eighth on lane 7, France. Ninth on lane 1, the United States of America. Következik a Kaja 2-es férfi U23 200 méteres második középfutam. 1-es pályán a Moldáv Köztársaság egysége, 2-es pályán Szlovákia,